Jó, bazzeg! Tiszta nyávogás itt minden ember. Ezt a kurva összeg. Remélhetőleg ma a bitrate is úgy gondolja, hogy én ma működni fogok. Ja. Halló Sterix, bazzeg! Kurva anyját ennek a köcsög izének, hogy nem lehet megoldani, de talán most már működik, mert lehet az volt a baj, hogy nem volt bent a plugin normálisan. Bazzeg, kösz a szabot. Megvan az első szabon, bazd meg. Hogy tényleg hatalmas, bazzeg. Tiszta könnyekbe vagyok, meg minden. Hallod? Te hoztad létre ezt a ezt az új gyönyörű beköszöntőt. Úgyhogy minden taps Sterixnek. Na. És akkor nézzük meg, hogy mi is lesz ma. Ja, te vagy az első. Hát ott van, bazd meg, megkaptad, ott van a first, a founder. Érted? Ott van a badge. Ezt senki nem veheti el tőled. Érted? A macskák azok most neked futnak. Azok most neked fingják a szivárványt, és nyávognak. Úgyhogy tényleg kösz. Ja, úgyhogy, ja, fasza. Ugye vannak ezek a csatornák, amiket követek. Imádom a Critical Drinkert, amúgy. Úgyhogy tőle majd megnézzük. Tőle most megnézzük ezt a vidit. Jönni fog egy új SuperGirl sorozat. Wow! Vazzeg. Nem mint a bárki is kérni. Izé lesz az alapja, ugye a James Gunn-os új Superman flop, mondjuk így. Az is egy érdekes film lett. Ugye az örök kérdés az mindig is bennem rejtőzött már gyerekkorom óta, sőt, már születésem korom óta, bazzeg, hogy mióta kibújtam az anya mélyből, hogy vajon Superman megérzi-e azt, hogyha tökörrúgják? Vajon Supermannek acélból vannak-e a golyói? Júliusban ezt megtudtuk végre, a James Gunn az megadta nekünk ezt a nagyon komoly választ. Igen. Aki még nem látta a filmet, annak van egy jó hírem. Igen, Superman megérzi, ha tökörrúgják. Úgyhogy, ja. Nézzük meg, hogy milyen jó lesz ez a SuperGirl sorozat is. Várjál, ennek nincsen most hangja. Love of dancing and 1980s pop music, who uses snarky humor to mask their inner pain and turmoil. They're not your typical superhero, that's for sure. But when they get embroiled in a world-ending conflict, they're forced to team up with a group of likable misfits. They're not your typical superhero team, that's for sure.
Our gang have to learn to put aside their differences and work together to save the day, and along the way, our main character finds a new surrogate family in this crazy group of outcasts and learns that sometimes the real heroes are the friends we make along the way. This isn't your Igen. Azzal mondjuk biztos, hogy megérzi, igen. A kriptonitos acélbetétes munkacipővel vajon megérzi-e? Valószínűleg azzal is megérzi. typical superhero movie, that's for sure. You know, it's interesting how a movie that was, officially at least, neither written nor directed by James Gunn is somehow shaping up to be the most James Gunn movie that ever James Gunned. I don't know how else to say it, but the trailer that just got released yesterday is basically a comprehensive checklist of every tired, played out James Gunn cliche from every superhero movie he's ever made. There's the Ja igen, hát aki nem ismerné fel a jányt, ez ugye benne van a Trónok harca sorozatba. Ugye az új Trónok harca sorozatban. Mi is volt annak? Az is olyan emlékezetes sorozat lett, nem is emlékszem a nevére. House of the Dragon. Igen, az. Eszembe jutott. Ja. Ugye ez a fő kislány benne. Made. There's the dog to kick things off, because there's always a dog in a James Gunn movie, because everyone knows that putting a cute furry animal in your movie is pretty much the quickest and laziest way of speedrunning your way to audience sympathies. We've got the obnoxious use of 1980s pop songs, because by golly, James Gunn sure does love his classic pop music, which has the interesting effect of pissing me off twice, because I know... Igen, ma sok sorozatra és filmre lehetne azt mondani, hogy választhattak volna sokkal jobb színészeket meg elképzelés, de hát ez ilyen manapság. The studio's gonna absolutely jump on this video the moment I play more than a second of the trailer with audio, and also because after being forced to listen to Kate Bush on repeat in Stranger Things like I was trapped in some kind of Guantanamo Bay torture session, I've developed a thorough and abiding hatred of this lazy, cringe, nostalgia-milking bullshit. It's not cool and quirky anymore, it's just fucking tired. Also, and I'm hardly a musical expert on this one, but I kinda have to question the song choice here. Call Me by Blondie was written for American Gigolo, a movie about a male prostitute. What the dickens could they be hinting at here? Anyway, it's time to introduce our main character, Kara. She's not your typical superhero though. She's a drunken, cynical, messed up party girl who... Igen, ugye... Szóval ugye a Superman filmnek a végén már ott is kb. Ott volt 5 percig egy ilyen teaserként, hogy éppen hogy csak behuppant az erődbe full részegen, és ugye a kutya a filmben egyébként ugye totálisan nincsen tisztában azzal, hogy mire képes, meg hogy ugye össze-vissza tör mindent, meg ilyesmi. És de ugye a kutya az a csajnak ugye a legnagyobb spanja. Úgyhogy igazából ezért lehet arra következtetni, hogy egy kicsit hogy ezért neveletlen a kutya. De hogy konkrétan így az első másodpercben, az első percben totál részegen így behuppan, érted, a filmnek a végén. És így amúgy így közli velünk, hogy amúgy készül ebből is egy sorozat. Likes to cut loose and do her own thing. She's definitely not here to live up to your expectations, that's for sure. Girls get it done. She's played by Millie Jó, de a Boys azért az vicces, na. Who turned in a great performance in House of the Dragon, and I'm sure she's going to do her best here. I mean, she's not exactly statuesque like I'd imagine Supergirl to be, but whatever. It's not like we'd expect her to do crazy stuff like work out in a gym or anything, but she looks fine as the drunk, out-of-control party girl who's going through a midlife crisis at 23 for some reason. Oh my goodness, it must be such a drag to be young and hot and superpowered. Can't imagine how you cope with it. Quirky, pseudo-retro science fiction gags? Don't worry. A Boys az mindent visz. Azt kurvára eltalálták. Szóval a Boys az hiába az a sorozat, ami tele van mindenféle ilyen meleg,
meg hülye jelenetekkel, de akkor is kurva jó. Egyszerűen olyan szinten, olyan jól kifigurázza ugye ezeket a dolgokat, meg van benne némi dráma is, érted? Szóval tényleg egy kurva jó sorozat. Néha egy kicsit azért tényleg túlölnek egy bizonyos célon, de úgy egy brutál és egy jó sorozat. Ja. We've got you covered. Because clearly, when you have the ability to fly and travel through space, a bus is the natural choice for getting around. Actually, why the fuck does she even bother wearing a trench coat when she's basically immune to temperature? Oh, right, that's why. Time for a fight scene, I guess. Let's assemble our group of accommodating stuntmen to get the shit kicked out of them. But don't forget to work in that snarky James Gunn humor. Okay, this does not look like Várjál, this is... itt ebbe a hogyha ebből a szemszögből nézzük, van az a csávó, akire ez hasonlít egy csávóra. Mi annak a neve? Mi volt annak? A izére hasonlít, bazd meg. Guardian Galaxy 3. Erre a csávóra hasonlít. Ez lehet, hogy csak nekem. Nem? Egy kicsit. Vagy a csávó hasonlít a lányra, vagy a lány hasonlít a csávóra, melyik? De szerintem hasonló a szerkezetük. Na mindegy, ez csak így It's gonna end well. kitűnt most nekem. For you guys. Nailed it. Who even wrote this shite anyway? Anna Noguera, eh? Not exactly a Ó, hát igen, figyelj, a She-Hulk is mennyi? Az is csak egy season kapott, nem? Nem? Hogy a She-Hulk is igazából csak egy season kapott, és így és az is így lecsúszott az egészen, ugye. Úgyhogy elképzelhető, hogy ez is csak egy season-ös sorozat lesz, fasz se tudja. screenwriter I'm familiar with, but surely she must have some pretty impressive accomplishments if she's been charged with writing a $200 million blockbuster. Let's take a quick look at her IMDb page, shall we? Oh. You know when Marvel used to hire small-time indie directors for their big-budget movies Holy because they shit. knew they'd be too scared and overwhelmed to do anything other than obey studio orders? I can't help but think of that right now. Anyway, it doesn't matter who wrote it, the end result is the same. I am fucking tired of these movies, man. The forced humor, the overbearing music, the desperate attempts nem is to tudom, be hogy ez edgy sorozat and vagy film different, lesz-e, the visual diarrhea de- that looks to be 90% green screen, the predictable plot points and story beats that you just know is going to be shoved into the standard James Gunn mold because that's literally the only thing he's capable of producing now. I hate so much about the things that you choose to be. There's a word that keeps lurking in my mind whenever I think of James Gunn films, and that word is sincerity. Not because they actually possess it, God no, but because they're so completely lacking in it that it actually feels they're taking something away from the audience on a fundamental level. He's the movie equivalent of an insecure teenager who's so scared of being mocked and ridiculed that literally everything he says and does has to be cloaked in a protective shield of sarcasm, cynicism, and ironic humor. You can't Szóval igen, amikor elkezdte James Gunn ezt az egészet így felépíteni, ugye még a Guardian of the Galaxy-vel, még így az első pár alkalommal így jó volt. Mármint én nekem tetszett a Guardian of the Galaxy. De hogy ő de hogy már érted, már nem is tudom, ez hanyadik film, ami ugyanazzal a mentalitással jön ki tőle, és már tényleg kurva unalmas. Szóval akárhogy is így, ahogy telik az idő, és így visszaemlékezek arra, hogy milyen volt a Superman film, az egy szar film. Így megnézem egyszer, mert oké, de hogy így nem marad meg. Vannak benne jó jelenetek, egyszer-kétszer, de amúgy, ja, egy ilyen, tényleg,
semmi olyan nincs benne, amit így szívesen, ami miatt most így leülnék, és még egyszer megnézném szívesen. Make fun of him because he's already doing it to himself. But holy fuck, does it make for a hollow movie experience. You really can't get invested in anything or anyone in a James Gunn movie because it all feels like a setup for one big joke. And well, I think people are starting to feel it. For all Zack Snyder's faults as a storyteller, and believe me, there are many, one thing you can't accuse the guy of is insincerity. His films might be slow, bloated, self-important, dour and overly serious, but you can tell he's 100% committed to the story he's telling. And there's a kind of simplistic honesty in what he does. He's sincerely trying to show you who he is and what matters to him as... Jack Snydernek is megvannak a hibái, de ő legalább, érted? Szóval Jack Snyder tudott olyan filmet csinálni, amit megnéztem már vagy 10-szer. Mint például a Man of Steel, ami kurva jó. Vagy a 300, ami kurva jó. Vagy The Watchers, az volt a neve? Ugye az alternatív szuperhíró film. Figyelj, brutális, jó, érted, az is csak így szembeköp mindenkit, érted, az is így kifordítja a világot egy kicsit, és megmutatja az igazi énét a dolgoknak. As a filmmaker. We even ran a poll on Open Bar a few weeks ago asking the audience if they preferred Man of Steel, a movie that's been thoroughly shit on over the years, or James Gunn's Superman by James Gunn, and the results were like 90% in favor of Man of Steel. Mármint, ja, érted. That's not an endorsement of Man of Steel, it's an indictment of James Gunn's Superman and everything that it represents. Because when you get right down to it, I honestly think... Igen, szóval, hogy addig kezdesz el fikázni egy filmnek az előző verzióját, amíg ki nem jön az új verzió. Szóval így lesz az, hogy a régi filmek voltak, a régi filmekre mondták azt, hogy az volt a Golden Era ugye a 90-es években. Na most ugye, ahogyan jönnek ki a mai filmek, a Goldenből, ugye az aranyérából szépen felmelkednek a Platinum érába. Mert egyszerűen annyira értékelhetetlenek ezek a filmek manapság, hogy komolyan. Egyszerűen csak nézhetetlenek. most people would choose deeply flawed sincerity over polished duplicity. What I'm trying to say with all this pretentious bullshit is that this trailer made me feel weary, somewhere deep down inside whatever passes for my soul. It's too much of everything that I'm sick of at this point, and I'm willing to bet that I'm not the only one who feels this way. God only knows what it's going to do at the box office. If Superman could barely scrape its way to $600 million worldwide, despite the longest and most obnoxiously desperate marketing campaign in history, what chance do you think this fucking derivative, tired, played out abortion of a film is gonna have? It's like if you've been at a party all night, it's 3 in the morning and you're getting ready to stagger home and pass out on your kitchen floor, and some dickhead comes in with a tray of shots and screams, "Let's get this fucking party started!" No, the party's over, James. It's been over for like 5 years now. You're just too wrapped up in your own PR to realise it. Anyway, that's all I've got for today. Én imádom. Go away now. És igen, ilyenkor jön az, hogy olyan Z-kategóriás filmek, mint a Sharknado kiemelkednek, érted? Kiemelkednek, és lesöprik magukról, érted, a szart, meg a fost, és konkrétan jobb, szórakoztató filmek lesznek, mint ezek a több $100 millió Hollywood szlopok. Nagyon kemény dolgok vannak Hollywoodban ezzel kapcsolatban, és ez csak egyre rosszabb lesz. Szóval, hogyha a Netflix tényleg nyélbeüti ugye a dealt a Warner Bros-szal, gyerekek, azt hiszem, lesznek itt meglepetések.